22. fejezet. Ismét néma csend ereszkedett a szalonra. Mr. Butterby összeráncolta a szemöldökét. Mr. Blanc, a gyilkos szabály értelmében, aki megöli Lord Hardyt, nem örökölhet tőle egy vasat sem. Igaz, ismerte el a nyomozó, de a megjegyzéstől egy pillanatra sem jött zavarba. Lord Hardy épp ezért fogadott fel engem. A teszt nem csupán abból állt, hogy valaki képes-e megölni őt, hanem hogy egyúttal képes-e másra terelni a gyanút anélkül, hogy kideríteném. Downing fejében még mindig egy katyvasznak tűnt az egész. És Mr. Atwell, úgy értem a tartalékörökös, ő hogy jön a képbe? Ha jól spekulálok, ő csak abban az esetben örökölhette meg a Spidernetet, ha Lord Hardy halálát öngyilkosságnak nyilvánítjuk, válaszolta készségesen Blanc. Miss Fawkes feszengeni kezdett a székében. Mr. Atwell valószínűleg elolvasta az ügyvédnő levelét, így rájött erre. Amikor a puffanást követően belépett a szobába, alig hanem arra számított, hogy ő találja meg elsőként Lord Hardy holttestét, a gyilkos fegyver pedig a tőr lesz. Nyilván azért sietett fel, hogy átrendezze a helyszínt, és a maga malmára hajtsa a vizet. De amit odabent talált, az váratlanul érte, hisz a tőrt senki sem használta, magyarázta maga biztosan Blanc. Ha a komornyik tényleg tudott a levélről, akkor már előre sejthette, hogy készül valamire Lord Hardy. Saját bevallása szerint is látta a fegyvert az asztalon, így összerakhatta, hogy a Lord az elsődleges örökösöket akarja provokálni vele. Az adott körülmények között a párna látta, minden bizonnyal azt gondolta, hogy valaki a provokáció hatására egyszerűen megfojtotta Lord Hardyt. Márpedig, ha gyilkosság történt, akkor Mr. Atwell sehogyan sem kaparinthatta meg a céget. Mrs. Hardy a szája elé kapta a kezét. Akkor ezért vágta el utólag Lord Hardy torkát? Ha öngyilkosságnak minősítik az esetet, ő örökölte volna a vállalatot. Blanc egyetértően bólogatott. Épp emiatt vagyok teljesen biztos abban, hogy Mr. Atwell valóban elolvasta Miss Fawkes levelét. De nem ő volt az egyetlen illetéktelen olvasó. Igaz, Mr. Freeman? Hans pókerarccal nézett maga elé. Ön az ügy kezdete óta hangoztatja, hogy gyilkosság történt. Ráadásul Lord Hardy beszélt önnek Harringtonról. Vajon tényleg csak egy nevet mondott volna, amikor a levél alig hanem ott lapult valamelyik asztalfiókban? Nemrég átkutattam Lord Hardy szobáját, de sehol sem találtam Miss Fawkes levelét. Szerintem azért, mert ön, Mr. Freeman, a végzetes estén elolvasta a levelet, majd magához vette. Az üvegfecskendővel együtt. Downing szíve egyszerre majd kiugrott a helyéből. Ő ölte meg Lord Hardyt? Hans Freeman? Blanc mozdulatlanul bámulta a férfit. Miért nem mondja el Mr. Freeman, hogy mi történt aznap este, amikor Lord Hardy szobájában járt? Az ügyvédem nélkül egy szót sem szólok, közölte jéghidegen a férfi. Mr. Butterby az ügyvédje, ha jól tudom, válaszolta kedélyesen Blanc, majd legyintett. Akkor be kell érniük az én elméletemmel. Mr. Freeman, ön este 9 óra körül bevitte az ágyneműt Lord Hardy szobájába. Talán akart intézni hozzá néhány keresetlen szót, ki tudja, ez nem is fontos. Meglepetésére az apja meglehetősen rosszul volt, nem igaz? Talán épp a kanapén feküdt, és ha jól sejtem, az üvegfecskendő ott volt valahol mellette. Hát mégsem csapnivaló detektív, Mr. Blanc, suttogta sötéten a férfi. Downingot kirázta a hideg. Igyekszem, Mr. Freeman, hagyta helyben a dicséretet Blanc. Downing felügyelő, hogy a kérdésére választ adjak, Hans Freeman nem ölhette meg Lord Hardyt. Azon egyszerű oknál fogva, hogy a bűntény pillanatában nem lehetett nála a gyilkos fegyver. Az üvegfecskendő? Nem, rázta meg a fejét a nyomozó. A melarszopról. Az arzén alapú szer, amiről Lord Hardy halála előtt mindössze ketten tudták, hogy Dr. Brown táskájában van. Jól mondom, doktor úr? Dr. Brown nyelt egyet, majd bólintott. Emiatt veszekedett délután Lord Hardyval, nem igaz?
Mr. Atwell hallotta a vitát, és be is számolt nekünk róla, de valószínűleg nem tudta kivenni, hogy mind kaptak össze. Downing felügyelő ismét elvesztette a fonalat. Nem értem, Blanc. Mi miatt veszekedtek az orvossal? A Mellars-szopról miatt, válaszolta Blanc, majd összefonta a mellkasa előtt a karjait. Dr. Brown a beszélgetést megelőzően felfedezte, hogy eltűnt a táskájából néhány tosak gyógyszer és egy üvegfecskendő. Ha jól sejtem, Dr. Brown túl sok betegének nem beszélt az álomkóros esetről, Lord Hardynak viszont igen. Ezért aztán a lopást követően elsősorban a Lordra gyanakodott, aki viszont felteszem letagadta a dolgot, és Dr. Brown akár csak 30 évvel ezelőtt úgy ezúttal is hagyta magát meggyőzni. Így történt, ismerte be kelletlenül az orvos. Amikor Dr. Brown meglátta, hogy Lord Hardy torkát elvágták, valamelyest megnyugodott. Ezért is, mert több ízben beszélni az Afrikából hazatért betegéről, de amikor megmutattam neki az üvegfecskendő fényképét, egyből tudta, hogy bajban van, hisz nem jelentette a lopást. Downing kezdte kapiskálni Blanc érvelését. De ha Lord Hardynál volt a Mellars-szopról, a felügyelő megnyalta az ajkát, és a halálok a mérgezés, akkor pontosan, bólintott diadalittasan Blanc, majd széttárta a karjait. Lord Hardy szándékosan provokálta önöket a halála estéjén, de mindannyiuknál csúfos kudarcot vallott. Mr. Hardy döbbenten felkiáltott. Apám öngyilkos lett. Blanc bólintott. Mr. Atwell vallomásából tudjuk, hogy Lord Hardy az intravénás köszvénygyógyszert is be tudta adni magának, így a Mellars-szopról sem okozhatott neki gondot. Ez volt a tartalékterve arra az esetre, ha senki sem ölné meg önszántából. Lord Hardy valójában nem akarta megváltoztatni a végrendeletét, Mr. Butterby, ezért is rendelte magát olyan későre a szobájába, ahogy az életmentő műtétet sem akarta a Dr. Brown. Esze ágában sem volt a betegségével szenvedni. Egy utolsó, emlékezetes felvonást szeretett volna, amivel átadhatja a cégét a legmegfelelőbb örökösnek. Foglalta össze Blanc drámaian. Tehát Mr. Freeman így találta meg, a méreg hatása alatt a haláltusáját vívva? Kérdezte meg borzongva Downing. Igen, felelte Blanc. Az apja haldokolva megemlítette neki Harringtont, és minden bizonnyal Miss Fawkes levelét is. Mr. Freeman elolvasta, és rögtön átlátott a szitán. Tudta, hogy öngyilkosság esetén elveszti a céget. Ezért elvitte magával az üvegfecskendőt azzal a céllal, hogy később elrejtse azt a testvére szobájában. George Hardy felpattant. Te utolsó mocskos! Szitkozódott indulatosan, miközben elborult arccal megindult Hans felé. Pierce felügyelő azonnal felpattant és lefogta. Ez egy ilyen játék, öcskös, vágott vissza a testvére. Hans szája hideg, számító mosolyra húzódott. Downing egy valamit nem értett. De a vallomásában Mr. Freeman maga biztosan állította, hogy Mr. Hardy biztosan nem követhette el a gyilkosságot. Ha be akarta mártani a testvérét, akkor tudta, hogy az egyértelmű tárgyi bizonyíték sokkal többet számít majd, mint az, amit mond, magyarázta a nyomozó. Ha pedig rájövünk, hogy valaki más rejtette el Mr. Hardy szekrényében az üvegfecskendőt, Mr. Freeman ezzel könnyedén el tudta terelni magáról a gyanút. A felügyelő csodálattal vegyes áhítattal nézett Blancra. Elképesztőnek találta, hogy az amerikainak mindössze 2 napra volt szüksége, hogy mindezt összerakja. Akkor így, hogy Lord Hardy végül öngyilkos lett, a cég Mr. Atwellre száll? Kérdezte bizonytalanul Mrs. Hardy. Blanc válasz helyett kérdő pillantást vetett Miss Fawkesra. Az ügyvédnő kivárt egy másodpercet, majd némán bólintott. Így lesz a legjobb, morogta George Hardy kissé lehiggadva, bár még mindig sötét pillantásokkal méregette a mostoha testvérét. Pierce felügyelő elengedte a férfit, aki ezt követően lassan visszasüppett a székébe. A szalon ajtaja ekkor kinyílt, és egy járőr lépett be rajta. Egyenesen Piercehez ment, és a fülébe súgott valamit. Downing kíváncsian a kollégájára nézett. Pierce megvakarta a feje bubját, majd idegesen végignézett a szalomban egybegyűlt társaságon. Rowan járőr arról értesített, hogy baleset történt az M11-esen Harlow-tól nem messze. Egy taxi frontálisan ütközött egy kamionnal. A taxiban utazók meghaltak.
Downing úgy érezte, mintha egy hullámvasúton hirtelen 15 métert zuhant volna. Ismerjük valamelyiküket? Kérdezte rosszat sejtve. Pierce bólintott. Mr. Atwell volt az utas. A fali óra panaszosan elütötte a 9 órát.